Konferencia készülődik a dadogásról. Balázs Eszter, mester, logopédus, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ez még messze van, ugye, két hét szeptember múlva. Szeptember 24, vagy? Igen. Hát nem, majdnem két hét, 12 nap múlva, és Budaörsön tartják, Budaörsön, ugye? Budaörsön, igen. Na, ez gyakori dolog? Ilyen konferencia? Ez a konferencia egyedülálló a maga nemében, mégpedig azért dadogással foglalkozó konferencia már volt, de ez egy szakmaközi konferencia, és ez különleges dolog. Milyen szakmák közé? Most jelen lesznek orvosok, pszichológusok elég szép számmal, pedagógusok, és természetesen gyógypedagógusok, logopédusok. És jó, de el akarnak valamit érni? Van ennek valami célja? Ami... Szakmaközi összefogást szeretnénk elérni elsősorban, mert a dadogás egy nagyon komplex beszédhiba. Sok rétű az eredete is, és a maguka... Hát sokféle dadogós sokféle van. Én ismertem olyan dadogost, aki rádióban dolgozott. És amikor és beszélt a rádióban, akkor nem dadogott. Igen, van ilyen. A színészek nagy rész, színészek közül is van dadogó, és amikor a színpadon van, például Őze Áron nem csinál ebből titkot, hogy igen. Dadog a magánéletben, és azt mondta egy alkalommal... Amikor szórakozik, akkor dadog, igen. Amikor dolgozik, akkor nem. Azt mondta egyszer, hogy abból látja a szerencse, hogy dadog, mert abból látja, hogy kész van a szereppel, hogy akkor már nem dadog. Tehát ez mit jelent? Ez egy enyhe foka a dadogásnak? Nyilván az ő dadogása nem teljesen, nem nagyon súlyos, és kordában is tudja De mitől tartani. Van a dadogás, azt tudjuk? Nagyon sok oka van a dadogásnak, külső és belső okok hozzák létre. Az okoknak egy egész csokra szerepelhet a háttérben, és az a baj, és az a probléma, hogy ezekből a sokszínű okokból mindig más-más kis csokor jön létre. Ismerek egy dadogót, aki teljesen rendesen dadog, nem tud másképp beszélni, és kiskorában elvitték az édesapját a börtönbe. És én ezzel magyarázom, ez lehetséges? Soha nem hozza létre egy ok a dadogást. Lehet, hogy ez közrejátszott, de biztos, hogy kell egy alap, tehát egy organikus alap ahhoz, hogy létrejön a dadogás. Más gyereknek is van úgynevezett trauma az életében, hiszen ez az, egy erős trauma, hogy az édesapámat elviszik a börtönbe, de más traumák mégsem hoznak létre dadogást. Hát ez úgy van, mint más traumákra, és mindenki, nem mindenki, de sokféleképp reagálnak az emberek. Pontosan. Hányan vagyunk? Annyiféle. Na és akkor még milyen oka lehet? Mert ez mondjuk az egy, hogy volt egy traumája, de ettől még magától nem, még más okok is kell, hogy legyenek. Mik azok? A belső okok közül kiemelkedik, ezek a testben rejlő okok, kiemelkedik általában a szülés körül valamilyen esemény. Méghozzá olyan esemény, ami a kisbabában... légzés gátlást okoz. Aha. Tehát valami a vérszegénység, vagy a nyakára tekeredett a köldökzsinór, vagy lilán született. Tehát a szülés körül valami trauma, ami az idegrendszerben aztán valamilyen károsodást okoz. Ez emelkedik ki. Ha ilyen idegrendszeri károsodás van, akkor gondolom, hogy ezt nehezebben tudják kezelni, vagy ez nem így van? Ezek olyan minimális károsodások, amelyek tulajdonképpen az értelmi képességeket például egyáltalán nem akadályozzák, csak egy olyan picike kis sérülése a beszédközpontban, amely alapot, tehát hajlamot hoz létre arra, hogy dadogás jöjjön létre. És azután jön a környezetből rendszerint nem egy, hanem több trauma, ami végül is manifestálja, létrehozza a dadogást. Na most ön logopédus, önnek igen. Az a dolga, hogy a... dadogok, akkor megtanítson engem úgy folyékonyan beszélni, és meg tud tanítani? Tudja, mi az én dolgom elsősorban először, hogy megtanuljak odafigyelni arra, hogy dadog. Ne nézzek félre, ne változzon el az arcom, legyek türelmes, mert a társadalomban ez a legnagyobb baj, hogy nem tudjuk végighallgatni a dadogót. Amikor valaki aha. Dadog, az ember ja. Tanácstalanná válik, és tehetetlenné. Kínosan érzi magát, mert eltorzul az arca a dadogónak, nem kap levegőt, és várni kell, és a mai rohanó világban igen. Ez a várakozás, ez nagyon-nagyon nehezünkre esik. Nevetünk a dadogón, sok-sok vicc foglalkozik a dadogókkal, a színpadon és a színdarabokban is nevetséges figurák a dadogók, pedig inkább együtt érezni kellene jó, velük. Jó, az a minimális persze, hogy az ember végighallgassa, de attól meg fog szűnni a dadogás? Ha mindenki odafigyelne a dadogókra, és nem
lekezelnénk és kinevetnénk őket, akkor biztos, hogy sokkal kevesebb dadogó lenne eleve. Aztán az én dolgom persze az, hogy mindenféle... Ja, mert észkulnak eleve, hogy én már türelmetlen leszek, és ezért dadognak nekem. Így van, és ez egy ördögi kör, ugye? Minél jobban úgy érzem, hogy nem hallgatnak meg, annál inkább dadogok. És hogyha úgy érzem, hogy toleráns a társadalom, úgy érzem, hogy meghallgatnak, elfogadnak, akkor nem dadogok. Mert a dadogáshoz mindig hozzátartozik egy ilyen feszültség, feszült idegállapot. Tehát elég nagy részben rajtunk múlik. Bizony, a társadalom felelőssége elég nagy. De hogyha a terápiáról kérdez, akkor én a magam részéről úgy gondolom, hogy beszédtechnikai módszerekkel dolgozom, úgy, mint a Király beszéde című filmben látható volt. Sokféle gyakorlat van, de ezek a gyakorlatok mind csak ürügyül szolgálnak arra, hogy megérintsem a dadogót, önbizalmat adjak neki, ugyanúgy, ahogy a Király beszéde című filmben is történt, hogy végül is a dadogást nem is győzte le a király, de megjött az önbizalma, kimert állni a világ elé, elmondta azt a rádióbeszédet, és azután is többször kimert állni a nyilvánosság elé, még akkor is, ha dadogott, és ez a lényeg, hogy merjen kapcsolatot teremteni, legyen önbizalma. Köszönöm szépen.